Ismerd meg a Csupa mesével. Halli-hó! Sziasztok, gyerekek! Sziasztok! Ma a betonkeverőt, más néven a mixer kocsit mutatom meg nektek, ami most a benzinkúton tankol éppen. Látjátok? Biztos láttatok már ilyen járművet az utakon, ami egy hatalmas forgó henger alakú tartályt cipel a hátán. De mire is használják? A betonkeverő szállítja a betonüzemből az építkezésre a friss betont, hogy az épületek majd stabilan álljanak. Szállítás közben végig forog a nagy tartály, hogy a beton ne száradjon ki és ne kössön meg az utazás alatt. A keverést a tartály belsejében található keverőlapátok végzik el. Azért is hívják mixerkocsinak, mert folyamatosan forgatja, mixeli a friss betont. Néha ők is szoktak forgalmi dugóba kerülni, de semmi vész, mert a beton így is tökéletes minőségben fog majd megérkezni az építkezésre. És amikor végre odaér a címre, a szakember kiszáll, ellenőrzi, hogy minden rendben van-e már, és folytatódhat a ház építése. Hát ez meg micsoda? Valami játékszer, vagy egy óriás kígyó? Segítség! Júj, én félek a kígyótól! Professzor, ez nem kígyó. Elnézést kérek, gyerekek, de most mondják, hogy ez nem kígyó, csak egy nagyon-nagyon hosszú cső, amin a betont fel tudják juttatni a magasba. Ehhez van, amikor egy másik járműre is szükség van, amit betonpumpának neveznek. A betonkeverőből áttöltik ebbe a pumpába a folyékony betont, és ezen a csövön keresztül felpumpálja a magasba a dolgozó kőműveseknek. A betonpumpa gépnek ilyen erős lábai vannak, hogy stabilan tudjon állni, látjátok? De van ám olyan is, hogy amikor egy óriási daruval felhúzzák az épület tetejére a betont, amit egy darukezelő ügyesen pont a megfelelő helyre juttat. És így épül a ház, látjátok? Hamarosan egy újabb érdekes járművet fogok nektek majd bemutatni, addig is a legközelebbi viszontlátásra! Szervusztok gyerekek! Szervusztok! Iratkozz fel a Csupa Mese csatornájára, hogy ne maradj le a legújabb történeteinkről. Nézd meg a többi mesénket is. A játékok, mesék, dalok, kalandok csak rád várnak. Sziasztok!